Sziasztok, kedves nyulászok, nyúltartók és nyúltenyésztők! Beregszászi fűri és nyúltenyésztő vagyok, örülök, hogy itt vagy a csatornámon. A mai műsorban a Pannon Fehérnek az XXL-es vonalának a kísérletezéséről van szó. Ha emlékeztek, egy korábbi videóban elkezdtem az első lépést, ugye elmondtam, hogy létre fogok hozni egy saját XXL-es vonalat. Na most megtörtént még február végén, márciusban pároztatás, ugye pannonfehér, kinéztem az egyik legnagyobb pannonfehér nyulamat, amiben volt több mint 5 kiló, és egy fajta tiszta hófehér német óriással pároztattam be, és ebben a német óriásban körülbelül volt egy ilyen, hát nem mondjak sokat, de olyan 8-9 kiló körüli súly. Na most ennek a két külön vonalat hoztam létre, és ennek a leszármazottjait akarom megmutatni, pontosabban egyelőre csak egyet vettem ki, nem akarom mindet egyesével mutatni. Most, ha megnézitek, nem tudom a videó mennyire adja vissza, ez egy első generációs XXL-es vonal, viszont szeretném megmutatni nektek, hogy ez még nem jó, ezt tovább kell tenyészteni, ezt még nem hagyhatjuk meg tenyészbaknak, hanem tovább kell tenyésztenünk még hozzá egy olyan irányba, hogy elérjük azt, hogy valóban pannonfehér vérvonal legyen, tehát meglegyenek ezek a jó tulajdonságai, viszont nagyságba tükrözze természetesen a német óriásnak a jellegzetes, robusztus, húsos felépítését, tulajdonságát. Na most, hogy lássátok a különbséget, én itt kikészítettem, muszáj voltam ezt a dobozt is figyelembe venni, kikészítettem egy eredeti pannonfehér nyulat, megpróbálom kiszedni, mert elég nehéz. Ő a két nyúl nagyjából egyidős. És nem tudom a kamerában mennyire adja vissza a különbséget, de én innen látható, hogy legalább egy ilyen 1,5 kilónyi különbség van közöttük, és ami a leglényegesebb, hogy a füle ennek a XXL vonalnak inkább a német óriáséra hasonlít, bár nincsen akkora, de mégse olyan kicsike, mint a pannoné. És én úgy gondolom, hogy törekedni kell arra is, hogy felépítésbe, mint említettem, ne a német óriás ütközzön vissza, mert a német óriásnak vastag a csontozata, nagy a feje, hanem a pannonfehér, aminek vékony a csontozata. A német óriástól csak a húsos részt kell, hogy úgymond ellopjuk a genetikáját, és azt ültessük bele ebbe a pannonfehérbe. Na most, ahhoz, hogy még jobban lássátok a különbséget, és hogy értsétek, hogy mit is szeretnék, ezért ez egy nőstény, úgyhogy bocsánat, összekevertem, ez nem egy bak, ez egy nőstény, ez is egy nőstény, és ami fontos, hogy most ezt a nőstényt, ezt most el is teszem, én nem csak szemléltetésnek hoztam ide, most úgy fogom továbbvinni, hogy ezt a nagy nőstényhez fogok most egy olyan bakot hozni, ami a pannonfehérnek a vonalát fogja továbbvinni. Tehát első pároztatásra, ugye, mint emlékeztek, a német óriással pároztattam a pannonfehér anyát, most a második pároztatással ezt a hibrid nyulat most mégiscsak egy pannonfehérrel fogom pároztatni, egy pannonfehér bakkal. Úgyhogy most hozok is egy bakot, és megmutatom, hogy mire érdemes odafigyelni, mert most az lenne a cél, hogy ugye a bakától örökítődik azok a gének, amik a külsőre és a felépítésre utalnak, ezért egy olyan bakot kell kiválasztanom a bakjaim közül, aminek a legjellegzetesebb és robosztus termete, illetve a külseje a legjellegzetesebb a magához a pannonfehér felismerhető jelekkel rendelkezik. Hozom akkor a bakot, ezt ide elviszem, mert félek, hogy elszalad addig. Jó,
Tehát második lépésként ő lesz az a bak, amit majd szeretnék beállítani, tehát pároztatni ezzel a nősténnyel, ezzel az XXL-es nősténnyel, hiszen ha jól megfigyelitek, ennél a baknál vannak azok a jó tulajdonságok, ami láthatóak, mint például a szép gyömbölyű fej, a nagy darab test, tehát a pannonhoz képest. Látjátok? És ami még nagyon fontos, hogy a megfelelő húsosság. Ott is örökítődik, tehát ott is örökítődött a német óriásból a pannonba ez a fajta hústermelési dolog, de itt ezt próbálom genetikailag visszavinni. Miért fontos ez? Mert fontos, hogy olyan nyulakat hozzunk létre minden esetben, amelyek a szaporúságba, tehát a szaporosságuk legalább olyan jó, mint a pannoné, tehát az XXL szinte majdnem ugyanazokat az eredményeket tudja az XXL-esnél. A második dolog, hogy jobb legyen a húshozam, tehát az azt jelenti, hogy ha van lehetőség, akkor legalább 1-1,5 kilóval növeljük meg az átlagtestsúlyt, ami azt jelenteni, hogy például a pannonfehér esetében 90 napra már eléri a vágósúlyt. Ami azt jelenti, hogy ilyen 2,83-20 közötti súlyt érnek el ezek a nyulak 90. napra a megfelelő táplálás mellett. Na most az XXL-es vonalnál viszont ez egy ilyen 90. napra ilyen 30-50 dekával több, ami azt jelenti, hogy simán elérik a 3 kg 80 dekát is 90. napra. És ezeket folyamatosan a Kaposvári Egyetemen folyamatosan tudományos módszerekkel fejlesztik, viszik tovább, nemesítik, ami azt jelenti, hogy ők mondjuk CT-s megoldást alkalmaznak, CT vizsgálat alá vetnek minden nyulat, és az alapján döntik el, hogy melyek azok, akiknek a legjobb a húshozam tömege, a legjobb hát most nem tudom ebbe a szakszavakat használni, hiszen nem vagyok genetikus, de a lényeg, hogy a legideálisabb húsnyulakat állítsák elő. Úgyhogy ti is meg tudjátok tenni a saját gazdaságotokba, hogyha van pannonfehér nyulatok és szeretnétek saját XXL-es vonalat létrehozni, akkor az első lépés, hogy legyen egy fajta tiszta pannonfehér anyanyulad, ami legalább 4 kilót produkál. Következő lépés, hogy legyen valamilyen nagy testű. Célszerű, hogy német óriás legyen, tehát nagy testű nyúl, nem kell, hogy hófehér német óriás legyen, bármilyen színű német óriás bevihetsz a tenyésztésbe, és majd a válogatásnál célszerű természetesen, amelyik fehéren született, azt kiválogatni. A harmadik lépés ugye, hogy aztán jön hogyha megvannak a megfelelő nyulak az első párosztatás után, minimum nőjenek 6-7 hónapos korukig. Mert ez a két nyúl, amit az imént kitettem nektek a videó elején, ezek nagyjából egyforma időben születtek, aztán egy 7 eltérés van közöttük, és ez alapján tudjátok továbbvinni, tehát legalább 3-4 nemzedéknek el kell telni, mire eléritek azt a minőséget, amit esetleg meg tudtok mondjuk Kaposvárról vásárolni, de ha nincs rá hát persze azt a minőséget soha nem fogjuk elérni, de hasonló minőséget. Ami nagyon fontos, hogy akkor is célszerű ez, hogyha ez sokba kerül neked, tehát messze van a Kaposvári Egyetem, hogy elhoz magadnak megfelelő vérvonalú nyulat, vagy pedig akkor is célszerű, hogyha saját magad szeretnél kísérletezni. Hiszen kísérletezni mindig lehet, csak tudni kell, előre le kell írni, hogy mit szeretnél elérni. És tudni kell azt, hogy milyen géneket örökít az anya, milyen géneket örökít az apa, és ez alapján akkor válogatni a nyulakból, hogy milyen jó tulajdonságokat szeretnél a kitenyésztett nyuladnál elérni. Valakinek a szín a fontos, mint például ugye a székely nyulaknál is ugye kétféle szín van, ha jól tudom, vagy háromféle? Kétféle, most nem emlékszek rá pontosan, tehát azt is kísérletezése genetika alapján értékel. Tudták, hogy milyen színű nyulat, milyen nyullal érdemes pároztatni ahhoz, hogy ezeket a színskálákat kapják, illetve a továbbtenyésztésnél is ez nagyon fontos. Vagy a burgundi vörösnél ugye többen kérdeztétek, hogy mi történik, hogyha burgundi vörös nyulat pannonfehérrel pároztatunk. Hát abban az esetben, hogyha a burgundi vörösnél, hogyha az anya
maga a burgundivörös, és az apa lesz a pannonfehér, akkor minden esetben fekete nyulakat fogtok kapni, nagyon szép ilyen, hát fekete, akkor meg ilyen, és nem jut eszembe, de vasdereseket fogtok kapni, ami nagyon jó fog mutatni szinte mind, és nagyon jó húsos nyúl lesz mindegyik, de ha megfordítjátok, tehát mondjuk pannon lesz az anya és burgundi az apa, akkor viszont lesz közte piros nyulak is, tehát vörös nyulak is, lesznek közte fehér nyulak is, de valamiért nekem ez a fordítva pároztatás nem jött be, mikor a burgundi vöröst akartam továbbvinni vérvonalba, ugyanis egy idő után elkezdtek elhullani a kis nyulak. Nem növekedtek, ami fontos, úgy, ahogy kellett volna, és egy idő után kezdtek elhullani. Úgyhogy idáig jutottam, majd ahogy jön a következő pároztatás, tehát most ezt fogom pároztatni azzal a nősténnyel, de ezt majd csak augusztus vége, szeptember elején, és nagyon kíváncsi leszek, ugye 2 vérvonal van, tehát az azt jelenti, hogy megint tovább viszem a 2 vérvonalat, 2 külön bak, 2 külön nőstény, és aztán meg fogom várni, hogy mi lesz a végeredmény, és természetesen felrakom nektek. Még fontos tudnod, hogy ugye ha új vagy a csatornámon, hogy beregszászi nyúltenyésztő vagyok, fűri és nyúltenyésztő, 2007-ben kezdtem el nyulakat tartani, amikor itt a környéken mindenütt kipusztult, én akkor kezdtem bele a nyúltartásba, és 2015 óta pedig tenyésztem is őket. Hogy mi a különbség a kettő között, van direkt feltöltve erről videó, hogy mi a nyúltartás és mi a nyúltenyésztés közötti különbség, érdemes rákeresni a csatornámon. Ha még új vagy, akkor kérlek kövesd nyomd rá a követési gombra, nyomd meg a tetszik gombot, és harcoljunk az algoritmussal szembe. Írjatok egy kommentet is, vagy kérdezzetek a videó alatt, hogy mi az, ami érdekel titeket a nyulak kapcsán, vagy milyen tanácsot szeretnétek kérni, akár ketrecépítés, vagy bármi hasonlóval kapcsolatban. Az adott közvetlen videók alatt igyekszem megválaszolni a kérdéseket. Minden más, ha nem sok, minden más kérdést csak tagoknak szoktam megválaszolni, kérem erre a megértéseteket, viszont tagok kérhetik azt is, hogy bármikor, amikor fontos kérdésük van egy héten, egyeztessünk és beszélgethetünk akár egy óra hosszán keresztül is. Ez minden tagnak attól függ, hogy attól függetlenül, hogy milyen státuszban van, minden tagnak privilégiuma, hogy ezt a beszélgetést kérheti, és hogyha adott a téma, meghirdettem a témát, és akár többen is tudtok hozzá csatlakozni majd, hiszen már több mint 90 csatornatag van, aminek nagyon szívből örülök, de remélem lesz több is. Köszönöm minden csatornatagnak, külön akik ezáltal is támogatják a munkámat, és köszönöm nektek is, hogyha megnéztétek ezt a videót és érdekesnek találtátok. Legyen szép a napotok, Isten veletek, sziasztok!